Sziasztok gyerekek! A mai videóban megpróbáltam csak assault rifle-ökkel ölni. De mielőtt kezdenénk, egy nagy bocsánat, mert Miki ebbe a videóba nem tud részt venni. De szerintem nézzük is az első meccsünket. Gyerekek, én le is érkeztem ide az egyik kedvenc kezdőhelyemre, Sweetie Sands-re, de már van is egy elég prima assault rifle-em, de szerintem egy gyors timelapse a killekről. Hát gyerekek, itt igaz, hogy azt mondtam, hogy egy gyors timelapse, de meg kell szomorítsanak titeket, itt nem lesz timelapse. Végig nézitek, végig fogjátok nézni. De szerintem folytassuk a videót. Gyerekek, és amikor ideértem Banán Joehoz, hát végeztem a játékával elég hamar. De mielőtt mutatnám a többi killünket, előtte elmondom, hogy nagyon megköszönnénk, hogyha dobnátok erre a videóra egy lájkot, feliratkoznátok, és nyomjátok be a kis csengőt, hogy le ne maradjatok a több ilyen tartalomról, hogyha tetszik nektek, de szerintem most már nézhetjük a killt. És gyerekek, itt egy kis ideje már vándoroltam, de muszáj volt folytatni ezt a vándorutat. És szerintem a videóban láthatjátok, hogy mi lett a gyümölcs ennek a sok várakozásnak. És igen, itt félfüllel meghallottam, hogy pár rossz ember lövöldözik, és egyből célba vettem őket. De szerintem, gyerekek, nézzük is, hogy pakoltam ki őket a lobbiba. Ki pedig itt van. Emberünk azt se tudja, hol van. Előbb is egy fightból menekült. Nehogy már megöljem. És gyerekek, hát igen, előbb egy elég csúnya halált haltam, de inkább most nagyobb koncentrációval nézzek ez a meccs elé. De nézzétek ezt a cuki pipit. Pi. Gyerekek, megint itt vagyunk, de szerintem lent találkozunk. És gyerekek, itt ahol leértem, egyből tevékenykedtem, és kerestem is egy assault rifle-t, de ez az elejében nem akart nagyon sikerülni, de majd ez a chest. És ebből a chestből nyitottam is egy assault rifle-t, becsaptam ezt a 2 shieldet, amit engedett a játék, és folytattam a játékunkat. De szerintem nézzük is, hogy mi lesz a folytatás. És ahogy így gyerekek láthatjátok, hogy én itt még nagyba lútogattam minden, nem vettem észre, hogy mellettem van az ellenség. De utána a lépteiből megláttam, leugrottam, el akart gázosítani az úriember, ide is pukizott, de én ezen áthajtva, hát ezt a küzdelmet is megnyertem. De szerintem nézzük is a folytatást. Még egy kicsit lootolgattam, tudjátok, hogy megy ez, de ilyenkor találtam valamit, amire nem számítottam. Egy chug-jugot. Egyből el is vittem, zsebre raktam, elpattintottam az inventoriba. De utána még egy kicsit szórakoztam itt, és elindultam a további utamra, de szerintem a következő killnél találkozunk. Gyerekek, itt is vagyunk a kövi killel, de én megyek is rá a gyerekre. Itt is van. Uram, atyám, ez a pipi. És a pipi is megfad. Hát ebből csirke pörkolt lett. Na gyerekek, nézzük a kövi killt. Hát gyerekek, itt ahogy megláttam az ellenséget, egyből rá is másztam, ugrottam az ellenségre. És szerintem nézzük ezt a macskafogós kergetőzést. Aha, kapta 24. Fölső közelebb, megyünk. Uram, atyám, aimom az nagyon jó. És a gyerekbe is van húzva, egyszer.
tesó. És kétszer. Gyerekek, és itt már egyből öltem is a másik ellenséget, miközben aki ezzel fajtolt, ő már durrangatott rám, mert nagyon szerettem ezt az ellenségét. De szerintem nézzük is, hogy lőttem szét ezt az úriembert. Most arra várunk, hogy még egyszer rossz döntésekbe essen, és az úriember megint belemegy a csavarba. Itt rákunkorodunk, és meg is van. Aha, nem. Ő még akar élni, de nem fog. Aha, vagy mégis? Dehogy. Nem akar az. Nem akar az! Gyerekek, mindjárt láthatjátok az eredményét ennek a mesnek, szerintem ez szörnyű. Gyerekek, itt is vagyunk a kövi próbán, de szerintem lent találkozunk. Gyerekek, le is érkeztünk. És hogy előbb elmondtam, le is érkeztünk, bedurrantottam egy shieldet, utána találtam egy assault rifle-t is, és utána kicsit még itt szórakoztam, de ez most lényegtelen, de szerintem nézzük is az első killünket. Ott a gyerek... Hát a brozafkol. Nem mindegy, free kill. Gyerekek, easy kill. Nézzük a kövit. Gyerekek, itt ákon, bokron keresztül mindent megjárva. De tényleg, dzsumbújtól kezdve az anyám kinyáig ott van az emberünk. Ott fut, és azt hiszi magáról, hogy pedig ez nem fog neki összejönni. Mert én kiküldöm a lobbiba. Pontosan így. De szerintem nézzük is a többi killt. Gyerekek, itt vagyunk a kövi emberünkkel. Ez az úriember már itt engem nagyon meg akar. Hát... Uram, atyám, mi volt az én? De megöltük. Gyerekek, tali a kövi killnél. Gyerekek, ott száll le az emberünk. Ott száll. Én meg szállok azért, hogy lobbiba kerüljön. Hát, és... Aha. Az úriember kicsit már fölbírt lootolni, de rajtam nem jut túl. Nem tud rajtam kifogni. Aha, és menekülőre. Vagy nem? Vagy nem? Gyerekek. Lobbiba találkozunk. Gyerekek, itt is vagyunk a lobbiba, de én az előzőt nem bírom földolgozni egyáltalán. Tehát, hogy itt így mi történt? Tehát, hogy itt mi volt a koncepció? Na mindegy, gyerekek. Ez egy szörnyű nagy bukás. Mindegy, ez a videó ennyi lett volna, hogyha tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és nyomjatok be a kis csengőt, hogy ne maradjatok le a többi tartalomról. Sziasztok!